Üdvözlöm, Vered István vagyok. Magyarországon eddig sem volt igazán jó a fizetési morál a vállalkozások közötti elszámolásokkor, de a válság talán még inkább felerősítette a negatív tendenciákat. A kintévőségek halmozódása óriási károkat képes okozni, akár tönkre is tehet egy céget. Lehet egyáltalán tenni valami érdemlegeset ilyen helyzetben? Van-e valami konkrét megoldás ilyen körülmények között? Hát ezekről a megoldási lehetőségekről kérdezem most dr. Takács Zoltánt, aki már 10 éve foglalkozik kintlévőségkezeléssel. Szeretettel köszöntelek, Zoltán, mondanál pár szót magadról? Szép jó napot, köszöntelek én is, István, és köszöntöm a hallgatókat. Takács Zoltán vagyok, és az Index Iroda Kft-nek a tulajdonosa. Valóban kereken egy évtizede foglalkozom kintlévőségkezeléssel, vagy ahogy inkább a hétköznapi nyelven hívjuk ezt, pénzbehajtással. Sajnos ebben az egy évtizedben nem csak pozitív dolgokat, hanem zömmel inkább negatív dolgokat tapasztaltam. A követelések kezelése már a szállítói szerződések megkötésekor kezdődik. Mondtad ezt nekem egyik alkalommal, kicsit meg is lepődtem rajta. Tényleg így működik a dolog? Tényleg így működik a dolog, amikor a követelés már fennáll, az már egy olyan helyzet, amikor utólag futunk a pénzünk után. Amikor a szállítói szerződést megkötjük, az azt megelőző eljárásokkal tudjuk megalapozni azt, hogy amikor a követelés kialakul, és futunk a pénzünk után, akkor ezt nagyobb sikerrel tegyük meg. A legnagyobb probléma, hogy az eladási kényszer az elaltatja a belünk született óvatosságunkat. Ugye ennek következtében túlzott bizalommal viselkedünk ismerős vagy ismeretlen partnereinkkel szemben, elmaradnak, vagy nem kapnak kellő hangsúlyt a vevő megismerésére, minősítésére vonatkozó előírások, és ezáltal kerülünk hátrányos helyzetbe, akkor, amikor a követelés már kialakul, és amikor megpróbáljuk azokat a követeléskezelési technikákat alkalmazni, amelyek esetlegesen sikerre vezethetnek. Tudsz esetleg egy példát mondani a hallgató kedvéért, amikor valaki nagyon jól végig gondolta, megtette a megfelelő lépéseket, és sikerült eredményt elérni? Természetesen ilyen nagyon sok van azokban az esetekben, amikor ténylegesen felmérik, hogy ki lesz a leendő partner, akkor az esetek döntő többségében vissza lehet hozni a pénzt, de természetesen nem csak a felmérésnél, hanem következetesen, amikor a szállítói szerződést megkötjük, amikor megpróbálunk különféle biztosítéki elemeket a szállítói szerződésbe beleépíteni, ezek mind azt segítik, hogy a pénzünket így vagy úgy, de mindig törvényes eszközökkel vissza tudjuk hozni. Itt a konkrét eset lehet például a büntetőjognak az eszközeivel, ami az egyik leggazdaságosabb eszköz, ugyanis semmiféle illetéket, költséget nem kell fizetni, az állam erőszakszervezetei, ugye a rendőrség ingyenesen jár el. Persze tudni kell, hogy milyen esetekre lehet ezt alkalmazni, és erre kell kiegyezni például a szállítói szerződésnek a biztosítéki elemét is. De ez csak egyetlen egy példa a számtalan eszköz közül. Igen, tehát akkor elég sok ötlet, példa, javaslat van a tarsolyodban, igaz? Mindenképpen, ugyanis a legfontosabb az, hogy a cégvezetők tudják azt, hogyan lehet a halasztott fizetéssel történő kereskedelem kockázatát a lehető legminimálisabb mértékűre csökkenteni, illetőleg hogyan lehet a követelést bebiztosítani minél több irányból, aztán ha már kétséges a követelés megtérülése, milyen lehetőségek közül tudja kiválasztani a leginkább megfelelő eszközt vagy eljárást. És hogyha ezek az információk a rendelkezésükre állnak, akkor már csak a döntésüktől függ, hogy melyiket fogják alkalmazni. Értem. Hát ezekről az információkról a hallgatók még többet megtudhatnak, illetve még több információhoz juthatnak, hogyha részt vesznek az október 29-i a Növekedés éve 2010 című egésznapos szakmai szemináriumunkon, amelyre mindenkit szeretettel várunk, és találkozhatnak dr. Takács Zoltánnal is. Még egyszer köszönöm, Zoltán, a beszélgetést. Köszönöm szépen én is.